Sziasztok, itt Gaba VR! Annak, akik újak a csatornámon, elsősorban 360 fokos útifilmeket és a technológiához kapcsolódó oktatóanyagokat publikálok mind fotós, mind filmes témában. A mai anyag is egy filmes trükkhöz kapcsolódik, amit 360 fokos kamerával tudunk a legkönnyebben megvalósítani. A technika alapjairól szóló videómat a jobb felső sarokban találod angol nyelven magyar felirattal. Ezúttal pedig már néhány újabb ötletet osztok meg arról, hogy hogyan is használhatjuk még kreatívabban ezt az egész dolgot. Ahogy egy másik videómban, illetve egy élő előadásom alkalmával már meséltem róla, a Bullet Time effekt egy slow motion effekt, ami a nevét a Matrix című film után kapta, és a lényege, hogy a kamera lassan körbeforog körülöttünk, miközben mi állunk, vagy lassított felvételen mozgunk. Ezzel csupán egy probléma van, hogy amikor megpróbáljuk reprodukálni az effektet, az egyik kezünket mindig a levegőbe kell emelnünk, és ez kicsit elronthatja az összhatást. Sok esetben indokolatlannak tűnhet, hogy egy-egy jelenetben miért emeljük fel a kezünket, amikor látszólag semmilyen okunk nincsen rá. Mondjuk egy útifilmben, ha vágóképnek használjuk, nem feltétlenül lesz belőle olyan nagy probléma. Azonban néha tényleg furcsa lehet. Ennek kapcsán már mutattam is néhány megoldást. Például megfoghatunk a kezünkben egy léggömböt, vagy valamilyen más odaillő tárgyat, ami indokoltá teheti ezt a kéztartást. Ezúttal azonban még újabb trükköket mutatok. Egyrészt egy olyan effektet, amit utómunkával hozhatunk létre, majd egy igazán látványos kiegészítőt, végül pedig egy extra megoldást, amellyel új kameraszögeket próbálhatunk ki. Na de kezdjük is a szerkesztéssel. A jó hír, hogy ilyenkor a felvétel során semmivel sem kell bajlódnunk, azonban cserében az utómunka során lesz majd egy kicsit több dolgunk. Na de gyorsan megoldjuk azt is. Itt láthatjátok az egyik bullet time jelenetet, amit az egyik utazásom során vettem föl. Vágóképként akár így is megállná a helyét, de úgy döntöttem, hogy kicsit felturbózom a dolgot egy csillagszóró effekttel. Így talán több értelmet kap a felemelt kéz is a színen. Már beimportáltam a nyers INSV kiterjesztésű videót Premiere-be, és megcsináltam az alapbeállításokat is. Lelassítottam felesebességre, beállítottam a kép középpontját és kiegyenesítettem a horizontot. És most pedig hozzáadok egy csillagszórószerű effektet, hogy legyen valami funkciója is a kezemben lévő kis nyélnek. Ezúttal pár ingyenes stock videót használok majd az effekthez, és nem is lesz szükségem semmilyen speciális zöld hátteres felvételre, hanem a különböző rétegek átlátszóságával és az úgynevezett keverési módokkal illesztem majd rá a láng és szikraszerű motívumokat a képre. Az első egy fákja lángja lesz fekete háttérrel, ami az effekt alapjaként szolgál majd. A másik pedig egy csillagszórós videó, szintén fekete háttérrel. Szerintem ezek nagyon jó kis kombinációt alkotnak majd. A szerkesztést a fákjával kezdem. A bullet time videón fölé húzom a videót, és a keverési módot screenre állítom. A lényeg, hogy így a fekete háttér el is tűnik, anélkül, hogy bármilyen maszkot vagy kulcsolást kéne használnunk. Át is méretezem, és a helyére illesztem a lángot az első képkockánál. Aztán bekapcsolom a stopperórát a pozíció paraméternél, és képkockáról képkockára haladva gyorsan végigmegyek rajta, és mindenhol kiigazítom. Szerencsére a kezem nem sokat mozog, úgyhogy elég könnyű dolgom van. És szerintem egész jól is néz ki. Olyan, mintha egy fekete fogantyújú fákja lenne a kezemben. Aztán nagyjából ugyanezt megcsinálom a csillagszóróval is. Beállítom az átlátszóságát, és eltüntetem a fekete hátteret. Aztán ezt is átméretezem, és a helyére illesztem. Végül itt is megcsinálom az animációt képkockáról képkockára. És bár szerintem a fákja már önmagában se volt rossz, így még jobban néz ki az effekt. A végén már csak adok egy kis szaturációt a fákja lángjára, és a Gaussian Blur effekttel valamennyire elmosom az utólag hozzáadott két elemet. Ez nem szükségszerű, de ebben az esetben szerintem így még jobban néz majd ki. A valóságban ugye csak magát a bullet time fogantyút tartottam a kezemben, de most már olyan, mintha egy ilyen kis szikrázó fákjaszerű dolog lett volna ott. És eddig ez egész jó pofa, de mi van, ha azt mondom, hogy élőben is lehetne csinálni valami egészen hasonlót? Izgalmasan hangzik, nem? Nos hát lássunk egy menő effektet, amit akár reklámokban vagy videoklipekben is bátran alkalmazhatunk. És ráadásul ez 100%-ban igazi lesz, mindenféle utólagos trükközgetés nélkül.
Ahogy látjátok, a fogantyú szerkezetének köszönhetően, amellett, hogy oldalra felszerelhetjük rá a kamerát, egyúttal valamit felülre is odailleszthetünk. Most egy kis tartót fabrikáltam, amiben majd egy füstbombát teszek. Vettem hozzá egy ilyen kis alapanyagot, amit szépen fel tudok darabolni, és egy kisebb részét bele is teszem a fogantyú tetején lévő tartóba. Meggyújtom a füstbombát, és kezdődhet is a móka. Hasonló effektet kapunk, mint a csillagszóró esetében, de ez talán még látványosabb és 100%-ban igazi. És a lényeg, hogy senki nem fog belekötni a kéztartásunkba, hiszen egyértelmű, hogy a füstbombát tartjuk a kezünkben. Tökéletes. És végül íme egy trükk, amit Miktály barátom javasolt nekem, miután feltöltöttem az előző Bullet Time videómat ide a csatornámra. Ő a 360 Rumors oldal főszerkesztője, és azt mondta, hogy lenne egy ötlete arra, hogy hogyan lehet tovább játszadozni a kamera szögével ennél a technikánál. Na hát lássuk a gyakorlatban. Csupán annyit kell tennünk, hogy beillesztjük ezt a kis gömbfejet a Bullet Time szerkezetbe, és már is izgalmas, alacsonyabb kameraszögeket kapunk. Így már nem csak a fejünk fölött pörgethetjük a kamerát, hanem ezekhez hasonlóan akár alacsonyabban is. És a gömbfej szögének, valamint a selfiebot hosszának beállításával egészen új kameramozgásokat produkálhatunk magunk körül. És persze ezt a technikát tovább kombinálhatjuk az előbbi festékbombás és fáklyás csillagszórós megoldással is, amik így aztán talán még jobban néznek majd ki. Nos, hát remélem tetszik majd nektek ez a pár kis trükk, hogyha igen, ne felejtsétek el megnyomni a like gombot, és további úti filmekért, illetve ehhez hasonló oktatóanyagokért iratkozzatok fel Magyarország első 360 fokos csatornájára. Találkozunk legközelebb!